Sziasztok! Ez a Samsung Galaxy A5 típusú telefon unboxing videója. Ez a 2016-os verziójú. Először is néhány szót az adatairól. Ugye elől-hátul üveg a kivitele a telefonnak. Ez egy Gorilla Glass 4-es üveg borítást kapott. A kijelzője 5,2 incses, Full HD felbontású, Super AMOLED kapacitív kijelző, 16 millió színnel. Oprendszer az ugye Android 5.1.1, de fel lehet frissíteni már elvileg a Marshmallow-ra, ugye a 6.0.1-re. A processzora 8 magos, 1,6 GHz-es, Cortex A53-as, a videókártyában, illetve a GPU chip az Adreno 405-ös, microSD bővítési lehetőséget kapunk hozzá, a belső memóriája az 16 GB, a RAM az 2 GB, akkor egy kicsit a kamerákról. A hátlapi kamera 13 megapixeles, autofókuszos, optikai képstabilizátoros, LED-es vakuval. Ez Full HD-s videót vesz föl 30 fps-sel, az előlapi kamera az pedig 5 megapixeles, Wi-Fi az 802.11-es A/B/G/N-es, hotspotot is tud, Bluetooth az 4.1-es, a szenzorjairól egy kicsit van rajta új lenyomatolvasó, gyorsulásérzékelő, közelségérzékelő, illetve iránytű, és még egy kicsit az aksiról. Ez ugye már nem kivehető, ez is ahhoz a szériához tartozik a Samsungnál, ami nem kivehető széria. Ez egy lítium 2900 mAh-órás akkumulátor, elérhető színei pedig a fekete, fehér, arany, illetve pink. Magyarországon én úgy tudom, hogy csak a fekete és az aranyszín elérhető. És akkor most ez a fekete kivitel lesz, és akkor nézzük, hogy mi van a dobozban. Ugye kívülről így néz ki a doboz, látható nagybetűkkel a típus. Hátulján kapunk pár adatot az előbb felsorolt adatokból, ilyen összegzésszerűen, és akkor bontsuk is ki. Itt van maga a telefon, magán a fólián is van pár ismertető készülékről, illetve így néz ki hátulról, de akkor erről egy kicsit később nézzük, hogy még mi van a dobozban. Ugye mivel említettem, hogy nem kivehetős az aksi, így a SIM-kártya is SIM-tálcás megoldás, ennek a kivételére szolgál ez a kis szerszám. Kapunk hozzá kezelési útmutatót, hát ez igazából minket nem érdekel. Aztán töltő, ez már az új gyors töltő, illetve kapjuk hozzá a kábelt. Ez, hát ahogy nézem, egy elég rövid kábel, nem olyan, mint amilyent a Note 4-hez vagy az S7 Edge-hez megszokhattunk, illetve egy fülhallgató. Ez, ahogy nézem, ez már igen, ez ilyen nagy bedugós, tehát ez még nem az új kivitel, mint az S7 Edge esetén, amit ilyen kis műanyag tokba kapunk, hanem ez még az egyen régebbi. És akkor nézzük magát a telefont. Itt jobb oldalán található a bekapcsoló gomb, itt lehet kivenni ezt a SIM-tálcát, és itt lehet behelyezni a microSD kártyát, és itt az a kis lyuk ezt a célt szolgálja, és itt látható, hogy itt egy ilyen ekkora kis tálca kicsúszik. Az alján került elhelyezésre a micro USB csatlakozó, illetve a hangszóró, valamint a mikrofon, illetve a jack csatlakozó, és ez a két kis forma itt, ami elkülönül a többi színtől, az pedig az antenna. Láthatjuk, hogy körbe fémkeretes a készülék,
tehát nagyon szép és kifinomult. Itt a hangerő fel- és leszabályozó gombok találhatók, itt pedig a másik mikrofonja a készüléknek, hátulján az említett 13 megapixeles kamera, valamint a LED-es vaku, és így körülbelül ennyi. Ennyi lett volna a videó. Hogyha tetszett, akkor iratkozz fel a csatornámra, és várd az újabb tartalmakat. Köszi, hello!